játék lényege. Hajts uralmam alá lelkeket, Mártemián király. Azok a lelkek hajtsanak még több lelket szolgálatomba. Minél többen vagyunk, annál biztosabban győzzük le az égi királyt. Érted-e? Igen, nagyúr, igen. Mondd tovább. Nos, aki ellenáll, azt vezest Hóhérod elé. Házát tett tűzmartalékává. De aki engem szolgál, azzal nem leszek szűk markú. És hogy lásd nagy lelkűségemet. Ha mindent úgy csinálsz, ahogy mondok, ezt a földi világot neked adom. Ó, nagyúr! Jaj, de jó! Milyen rég kaptam már akármit is! Köszönöm, nagyúr! Köszönöm, nagyúr! Engedj meg egy kérdést! Végtelen hatalmat birtokában miért nem te cselekszed mindezt? Na figyelj, királyocska! Nem szeretek a földön járni. Nagyon zavar a napfény. Ó, nagyúr, ne haragudj, az elején a bemutatkozásnál nem figyeltem. Mi is a neved? Lucifer vagyok, a pokol fejedelme. Ó, engedd meg, Mártemián király vagyok, helyi véreskezű uralkodó. Részemről a szerencse.